Rajta. Sziasztok srácok, a mai videóban Robloxozni fogunk. Itt van velünk Peti. Sziasztok! Az a lényege, hogy mi a neve Peti a játéknak. Hogy szarjál egy nagy szart! Na most Petika, jó vagy a izét. Most ekkorát szartam! Nézzük most én mekkorát fogok kapni. És ezenél hosszan nyomod az egeret, és akkor... Jaj, de jó! Elrontottuk. És akkor gyűjtöd itt a pénzt, már most próbáltuk ki. $150 eladtam. Nézd már milyen nagy! Jó, nagy adag. És érted, el is tudod a többiektől stilelni, amit ők... bocsánat, hogy kimondom, de amit ők szart. Gita Barbie Baba! És ez Neve a baj, Barbie Baba! hogy rá tudnak szarni, és akkor így eljut a szar. Na, kaptam egy akkora szart kb. Amennyi én kiló vagyok. És akkor az a lényeg, hogy tudsz pénzért venni kaját, ami jól megfosod. Most van $300. Nekem 447. Perfecto. Giant attack. Oh! Állj meg Peti egy helyben. És még el is tudom az összeset lopni tőle 29 Ujj! Mekkorát szartam! De jó neked. Oszta! Ez pirosan gyűjt ki a seggemből. De már 695 ezeren van. De akkor vegyél kaját! $695, bocsi. Ja? Oszta gyerekek! Az már adok! Szóval, hogy érted? Ez már adok. Peti! Azért ez adok. Szóval, hogy ezért... Ez is adom, ez is. Az nem olyan nagy, de azért tudod mennyi pénzt kaptam? Mennyi? Sokat. Mennyit? Több mint 1000. Most kell neked, mert most vettünk salátát. Most megettük a salátát. Nyomjad neki. Ej! Az ődet fosni. Sérted külön? Nem, jó van. Látod, Peti, most ezért te sokat fogsz kapni. Mivel Ej, de valaki leszólt! ezt észrevettem. Elrepültem. Azért az már zöld adag. Szóval, hogy ezért ez adag. Ez zöldes adag. De kicsit szartam. Azért én mekkorát szóltam. Érted? Ez több mint 1000-et kaptam. Nézd már, Peti. 180-an volt eddig. Most nézd meg, most mennyi. Nézd. Hú, de kicsi. De nézd már benne, Peti, a kamerába. De fekete képernyő van. 184 ezeren volt, és most meg ennyi pénzem van. De fossál már le. Mennyi? 1134. Az nem olyan sok, de jó. És érted, egyet adtam el, és annyiból jött ki. Hoppácska! Ez se kicsi, mert ez is zöld. Jó, az igen. Ezért is kaptam. Mit vegyek? De miért ilyen egyre kisebbeket szarok? Ott ilyen egyre
kisebbeket szarok. Mi a szar? Na végre kaptam egy ilyen közepes. Jó, végre van $1000. Hát ez kicsi. Na, első zöld szarásom. Csak. Ha. Csak 170. Hát 147 elláb. Oj! Te Hát az már jó méretes. Az már méretes. Na, miért fogunk? 600-at adott. Hát ez se jó. Ez se jó. Majd most egybe eladjuk, csak most konkrétan szakadt akarni. Egyenek meg. Egyenek meg. Azt az eget. Volt már nekem is ilyen nagy. De nem tudok szólni. Jó? Egy kisebbet szarok, mint én, te. Mi ez a kis szar? Na jó, Oly. most eladjuk az inventorimot. Szép majd inventory. Itt kaptam érte 3000 nagy szarásra, ami nagy része kicsi volt. Ez mi volt ez a buzi hang? Ez ki? Ó! Nem olyan nagy. De nem akarom ellopni a szarját. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Ezt neked mondja, ezt a végzjük. Go away, stupid noob. Nem tudok szólni. Nem tudok szarni. De érted, még összeszorítja a kezedet, mert nyomod ki. Ja, Most vettem észre. én nem. Ej, szarjál le! Te voltál? Ej! Nyomja, Peti! Nyomom! Új! Új! Neked most nagyjaid vannak? Mi? Neked most nagy cuccaid vannak? Az a legjobb, hogy nekem van Robux. Ki kérdezett? Az, hogy ki tudnak lopni, mint az állat. Megint letarolok mindenki. Most én téged foglak leszarni. De kedves volt, pont elment előttem. Na itt szarjál le. Hol? Jó. Na most. Kíváncsiak. Boom! Aj! Poti! Ezt figyeld! Látom. Hallod, pont akkor szólsz a legnagyobbat, amikor ott vagy mellettem. Akkor gyere mellém! Hát, ha nagyot szarok! Ez kicsi. Nézd már, mekkora el fogok szállni. Na, most eladok mindent. Van 4000. 5000 kell, hogy meg tudjad venni. Tudom. Szerinted nem tudtam. Jaj, lezöld.
Azt te voltál? Ah, Boom! nem kaptál el. Go away, stupid noob. Jó, megvan az 5000. Kit érdek? Jó, Új! de most meg akartam nyamizni a fánkot. És meg is nyomiztam. Hú, miért szartam? Jó, kiesett a világ. Figyelj, ezt figyeld! Hú, Az méretes adag-e? ne, pont elfingottam. De pont elcsesztem. Szarjál le! Azt akarom. Boom! Ezt figyeld! De maradj már ott. Ezt figyeld! Látom. Érted, ez a fánk, ez nem jó semmire. Már? Mert nem jó semmire. Eladom a szarjaimat. Nekem most sok van. Jó, van 8000-em. De a izé az jó. A funk. Kap silver mutációt is 5-szörös. Hát én meg sem tudtam menni. Meg 5-szörözi. Azt az eget! Ez ki? Ez én vagyok. De... Nem szarsz le. Nem is néztem magam mögé. Én most csak darálom, ahogy csak lehet. Ugye, Boti? Érted, majdnem kész voltam a gumóba. De Boom! Itt a Barbie baba, a neve Barbie baba. de ha nem tudok szarni már, Boom! felbeszarjam a Green Bean-t. Ah, Ezt a kicsit. hogy leszartam a bot. Majdnem leszartam a botikát. Palit, hogy leszartam. Gyertek csak mögé. Ti elcsúszod be ide. Így. Majdnem megszereztem. Nem hiszem el. Csőbottam. Azt az eget. Szóval, hogy érted, ez már méretes adag. Há! Melyik fingott le? Melyik szar? Én de kiállok szélre, aztán csak tudok leszarok. Éppen pont az utamban van. Hogy ez is szar ez a játék. Dehogy szar, hát komolyan. Go away, stupid noob.
Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Go away, stupid noob. Na mennyi pénzt kapok? Azt az eget 2000-ről kaptam izét. 10 000-et. Jingo baló, jingo balí. Hola, Joel! Hola, Joel, picsám. Azt az eget. Te kiléptél? Igen. Gyere már, köszönjük ki a nézőktől. Ja. Várjál, felbetolom ezt a pasit. Tessék? Semmi. Még megkaptok egy embert. Gita Barbie baba, a neve Barbie baba. De úgy csináljuk, hogy ha vége, akkor pont szarjunk oda az arcukba. Kiknek? A kamerának. De lökjél már el, hogy szeresselek meg. Hogy száradjál el. A neve Barbie Bob, a neve Tartitata. Delelam, delelam. De hallod, a Lóri az még Skibidi Toiletet nézi. De az mi az a Skibidi Toilet? Sose néztem. Hát akkor jó, akkor jól is tetted. Nekem az a Oszd bajusz az eget! szoktatott rá 1,5 éve. Micsoda? Nézd meg! Próbáld ki, nézd meg milyen szar. De miről szól? Hát emberek, akik WC-be vannak, az lehúzódnak, az olyan szar. De ez Fúj. egy film? Micsoda? Ez egy film? Nem film, hanem van belőle több rész. De hol lehet ezeket megnézni? YouTube-on. De fúj. Na gyorsan eladom az inventorimat. Na, köszönjünk ki, Peti. Na. Egy utolsó szarás. Egy utolsó szarás, Peti. Én már nyomom az utolsót. Azt. Na srácok, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. És ha még jobban tetszett, akkor iratkozzatok fel rám. Én Boti voltam, és itt volt velem a Peti. Peti!